Sziasztok! Nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, bemutatkozom nektek, engem Fruzsinak hívnak, és azért jöttem el ide ma hozzátok, hogy énekeljünk, táncoljunk itt egy picit a hidegben, no meg karácsonyi dalokat énekeljünk, várjuk együtt a karácsony. Arra kérlek benneteket, hogy gyertek már egy kicsit közelebb, jó ide hozzám, gyertek bátran! Csak mert tudjátok, nekem ott van a gitárom, én nem mehetek nagyon messzire, viszont így nem látlak olyan jól titeket. Na, hogy én is egy picit jobban közben megismerjelek titeket, tegye föl az a kezét, aki szeret énekelni. Ha, csak kettőt, hármat, négyet, ó, egyre többen, jól van. Aki szeret táncolni. Ha, na hát, aki szeret kiabálni. Szuper! És aki szeret tapsolni. Nagyon klassz, mert hogy ma mindegyiket fogjuk itt, de örülök, hogy ilyen közel jöttél, nem vagyok legalább egyedül. Na de elsőként, azt mondjátok meg nekem, mármint hogy elsőként, az első dalomhoz kapcsolódóan, hogy szoktatok-e ti mesét olvasni, vagy meséket hallgatni? Tegye fel a kezét az, aki igen. Na hát én is, és nagyon, de nagyon szeretem a meséket, képzeljétek el, és el is éneklem nektek, hogy a meséket, ha olvassuk, milyen sok-sok helyre rohanhatunk majd arról, milyen sok-sok helyre juthatunk el. Ti szerintem még meg fogtok fázni, hogyha ide leültök. De hogyha fölálltok, akkor az nagyon jó, hogyha itt vagytok mellettem. Na hát akkor jöjjön a dal a mesékről, és arról, hogy hova juthatunk el a mesék szárnyán. Param, param, pararara, param. Mesekönyvbe. Olyan ez, mint egy csodás álom, a mesevilág útját járom, itt hetet hét színű virágot. Pont az az illat, amit imádok, hogy hetet hét fejű sárkányok. A sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk véget, majd lelegeli a felhő réted, ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a kuli pintyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetet hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Bele pam, param, param, parararara, a kacska ringós tejút mellett veszünk fényes csillagtelket. A kocsi, a potyautas potyázik, a kis csikóval mókázik. Meglessük a boszorkányt, ahogy elátkozza a királylányt. Az egyszar búra felpattanunk, vágtatunk, lobog a szélhajunk. Így hetet hét színű virágok, pont az az illat, amit imádok, ott hetet hét fejű sárkányok. A sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk véget, majd lelegeli a felhő réted, ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a kuli pintyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetet hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Bele pam, param, param, parararararam, param, param, parararararam, param, param, parararararam, parararararam. Így hetet hét színű virágok, hát pont az az illat, amit úgy imádok, hogy hetet hét fejű sárkányok. A sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk véget, hogy lelegeli a felhő réted, ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a kuli pintyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetet hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Veled.
Nagyon szépen köszönöm. Na hát képzeljétek el, én legtöbbször lefekvés előtt szoktam meséket olvasni, aztán behunyom a szemem, elalszom, és elrepülök álomföldre. Ti szoktatok álmodni? Tegye fel a kezét, aki szokott. Ilyen sokan. És inkább jókat vagy rosszakat? Jókat. Na hát, ott jókat is, rosszakat is. Na képzeljétek el, nekem tegnap éjjel egy nagyon, de nagyon különös álmom volt. Azt most elmesélem nektek, nagyon füleljetek, és majd ti eldöntitek, hogy szerintetek jó álom volt, vagy rossz. Hegyezd a füled! Majd hirtelen nagy fénnyel leszállt az angyal, eljött értem, megfogta a kezemet, én becsuktam a szememet, úgy másztunk ki az ablakon. A pizsamámban, ahogy voltam, kinn a tetőn ácsorogtam, vártam, mi lesz a folytatás. A szárnyára ültem, felrepültünk, repülés közben énekeltük, megérkeztük egy másik világba, bárány felhők országába. Láttuk sok-sok színes békát, békatáncok eltáncolták bal lábat a jobb után. A nagy is ott volt, felhőből volt, felhőcsókot rám csókot, rétest sütött meggyesek. Táncikáltunk körbe-körbe, barátom lett egy körbe-törbe. Furuljáztunk kánonban, autót vezettem a városban. Fagyit nyaltam, búvárkodtam, felhőtóban vitoláztam, felhőfolyóban úsztam én. Páramáztam, bukfenceztem, párnák között emperektem, láttam katicát, pettyeset. És aztán képzeljétek el, egyre világosabb lett. A napocska elkezdett feljönni az égre, és figyelj csak! Hirtelen reggel lett, anya bejött és ébresztett. Én felkelek, ígérem, de most az álmom el kell mesélnem. Felhő országban jártam, és képzeld, anya, annyi csuda dolgot láttam. Éjjel-nappal áttáncoltam, szalmabálán ugrándoztam, ruhámat a vízbe dobtam, mesztelenül futkároztam, futrinkával bogócskáztam, csillagokkal dobálóztam, szivárványon kézen álltam, jó hangosan kiabáltam, forogtam és elszédültem, puha fűbe hátradőltem, lámát láttam, szedret szedtem, bodzát ettem, kecskét fejtem. Jaj, anya, mondtam neki, holnap ugye eljössz velem te is. Köszönöm szépen. No, mit gondoltok? Szerintetek jó álom volt, vagy rossz? Jó. Jó álom volt, képzeld. Nagyon szuper. Nagyon szuper, szerinted? Hát szerintem is olyan szuper volt, hogy azt gondoltam magamban, bárcsak még sokáig álmodhatnám ezt a sok-sok csudaklasz dolgot. De most jut eszembe, elfelejtettem nektek mondani, hogy találkoztam még pingvinekkel is az álmomban. Na, hogy néznek ki a pingvinek? Honnan ismertem meg őket szerintetek? Milyen színűek? Feketék és fehérek, és hogyan járnak, azt ki tudja megmutatni? Meg? Igen, így totyognak bizonyán. Képzeljétek el, azt mondták, Fruzsi, mi most tanítunk neked egy táncot, és akármerre jársz a világban, főként, hogyha Gödöllőre mennél, és gyerekekkel találkoznál, tanítsd meg nekik ezt a táncot, és egy szempillantás alatt pingvinekké fogtok változni.
Úgyhogy akkor megtanítom nektek most ezt a táncot. Szeretném látni, hogy mutatjátok, hogy hogy járnak a pingvinek. Úgy. Na figyelj! Mutatom, és csináld utánam ügyesen. Tehát, ezt lerakom ide addig. Reméljük, hogy addig nem fog megfagyni a kezem, mivel egy pingvinek azért csak nem fagy meg a keze. Szóval... Már nincs is keze, hát nagyon okos vagy, bizonyám. Na, szóval, dülöngélve totyogjál, hadd lássam, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rász, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. Az a legügyesebb, aki még kiáltja is, hogy a pingvin tánc. Na figyelj, nagyon jó lesz. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc! Hát gyerekek, nagyon, most egy kis pingvinek, bocsánat, nagyon ügyesek vagytok, hát akkor jöhet is a zene! Te a pattogos cukorkád az én kezemben van. Fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol még ennél is hidegebb van, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingviné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk, ha-ha. Ha épp a déli sarkon járnánk, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc! Tánc, tánc, úgy tűnik kitört a láz, megőrülsz, amikor pingvint látsz, de megleshetem, hogy én is azt, hogy mennyire hideg ez a déli sark. Nézd, nézd, ahogy a változom át, megcsodálja az egész család, mert csapkodok, mert táncolok, mert fekete-fehéren pislogok, te hadd lássam! Mindent bele! Na még egyszer! Ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc! Hát nagyon-nagyon ügyesek voltatok, nagyon megdicsérlek benne. Szeljétek el, addig elmondom, hogy az álmomban volt még, igen, addig megfogod a mikrofont, köszönöm. Addig énekelhetsz is valamit. Nem? Valami mikulásosat. Nem? Jó. Na! Láthatom valaki elő. Nem, most már nézd csak, fel is vettem. Majd kicsit később, jó? Köszönöm szépen. Szóval képzeljétek el, az álmomban volt még egy cirkusz is. Jó, menjél. Egy olyan cirkusz, amit elvarázsolt a gonosz boszorkány. És csak akkor változtathatjuk vissza, hogyha segítetek nekem. Segítetek? Igen! Jó, szuper. Na akkor mondom a varázsigét. Figyelj! Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere-deppe, heppendre. Tehát heppere-deppe, heppendre. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer, csak hogy jól menjen, bátran lehet. Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket tölcsérbe,
kiabáljuk egyszerre, heppere, deppe, heppendre. Nagyon jó lesz, most akkor még egy kicsit hangosabban, hogy mindenki hallja. Nagyon ügyes vagy, erről van szó. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Álljunk jó nagy tervezve, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere, deppe, heppendre. Gyerekek, nagyon jó lesz. Ezt ha így csináljátok, akkor biztos vissza tudjuk majd változtatni a cirkuszt. Hát akkor jöjjön a dal, és elmondom, hogy mi is történt pontosan. Na de addig mondjátok már el nekem, hogy kikkel találkozhatunk mi a cirkuszban, vagy mikkel? Tal! Hát még? Pingvin! Pingvinekkel, hát még? Oroszlán! Oroszlánokkal, na? Medvékkel! Medvékkel! Pókával. Akrobatákkal. Nagyon okos vagy akrobatákkal? Elefanttal! Elefanttal, na mondjad! Nem tudom. Jól van. Na hát akkor figyelj, mert elmesélem, hogy itt mi is történt pontosan, és közben melegítsd a lábad, mert hogy kelleni fog a varázsigéhez. Na figyelj! Áll a cirkuszban, mert kint már kövött sorokban, jegyet vált a tisztelt közönség. Na de a porondmester elveszett, a vidám bohóc morcos lett, a kötéltáncos két bal lábbal kelt. Jaj, a jósnő fejét csóválja, ha ez így meg tovább nincs előadás. Hát bizony, így nem lehet előadást tartani, hogy senki sem azt csinálja, amit kellene, ugye? Összetört az ágyában, mert ráfeküdt a lusta oroszlán. A kardnyelő meg kard helyett izgalmában karót nyelt, a zsonglőr pedig lyukas markú lett. Jaj, a jósnő fejét csóválja, na ha ez így meg tovább nincs előadás. Ez az egész tiszta őrület. Meg a nevét. Na hát gyerekek, akkor felkészülünk, mert hogy most fog jönni a varázsig, amit jó hangosan kell majd mondani, rendben van? 3, 2, 1, és álljunk jó nagy tervezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere, deppe, heppendre, álljunk jó nagy tervezbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk. A porondmester megkerült, a bohóc felvidult, a bűvész fajtája összefolt, a karnyelő pedig összeszedte minden bátorságát, mindjárt elmondom. A nézőtér már dugik van, ők felvonulnak sorjában, a tapsviharban fülig ér a száj. A jósnő lábát próbálja, na jól van, akkor lesz előadás. Ez a téboly közté vál. Köszönöm szépen, gyerekek, hogy segítettetek visszavarázsolni a cirkuszt. Na mondja, Demese, mit szeretnél mondani? Téged hogy hívnak? Engem Fruzsinak hívnak, képzelte. Fruzsi. Fruzsi. Ilyen rrrr. Fruzsi. Jó? Na, ha már a varázslatnál tartunk, képzeljétek el, hogy nem is olyan régen történt meg velem, hogy a gonosz boszorkány békává változtatott. És én meg csak sírtam, mert annyit mondott, képzeljétek el, hogy abrakadabra, Fruzsi, holnaptól legyél béka. És én felkeltem másnap, és csak annyit tudtam mondani, hogy brek, brek. Na de elmesélem nektek már megint így dalban, hogy is volt ez pontosan. Lehet táncolni? Nyugodtan. Ellen védekezzünk, táncolj!
igaz volt, bizony minden egyes szó. Egy napon a boszorkány a békás átpucolta rám, ami így szólt, addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép királyfi, addig fogok a tóban ülni és sírva prekegni. Jaj! Addig leszek zöld színű, míg ide ér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az átka messze lel. Na de mi történt ezután? Heltek múltak a nappalok, az erdő őszen hallgatott. Jaj! Nem jött el, de senki más, csak Tóbiás a fél nótás, lesz hideg. De én tudtam, addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép királyfi, addig fogok a tóban ülni és sírva brengetni. Jaj! Addig leszek zöld színű, míg ide él a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az álkom elszelel. Na figyelj csak! Majd egy nap erre szébe bedugtam a csávos énem, áfonya ízű csókot lehet rám ide az arcomra, a külsőn visszanyertem, több legyet le nem nyertem, hát így szólt az én mesém. Megfogod nekem? Emlékszem még, hogy sírtam én, elvarázsolt békaként. Na hát, és akkor lehet táncolni, gyerünk, akkor rázzuk meg! Sírva brekegni, ha addig voltam zöld színű, míg ideért a szép szemű, és pattantunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelelt, s hát képzeljétek gyerekek, a végén így lett happy end. Köszönöm szépen, na mit gondoltok? Köszönöm. Jó érzés lehetett békának lenni? Nem, képzeljétek, nagyon furcsa nyálkás volt a bőröm, és csak annyit tudtam mondani, hogy brek. És őszintén szólva, a légynek sem volt túl jó íze. Na de, hogyha már a varázslásról beszélünk, el kell mondanom nektek, van nekem egy nagyon jó barátom, őt úgy hívják, hogy Zéti. És eljátszottam a gondolattal, ha nekem lenne egy varázspálcám, Zétit mondjuk átváltoztathatnám először cicává, aztán mondjuk nem is kígyóvá, aztán mondjuk ruhává, meg csigává. Na elmesélem nektek, hogy mire is jutottam, hogy vajon mi lenne akkor. Egérré? Hát azon nem is gondolkoztam. Várj, amíg gondolkozom, hogy mivel fogom, amíg megérkezik. Na figyelj! Itt a varázspálcám, itt van előttem Zéti mondjuk. Ha a Zéti cica lenne, tálkából tejet lefegyelne. Ha a Zéti kígyó lenne, magas fára feltekeredne. Mondjuk most babává, aztán csigává. Ha a Zéti baba lenne, anya pociába viceregne. De ha a Zéti csiga lenne, a hátán egy házat cipelne. Na most mondjuk ruhává, azután gólyává. Ha a Zéti ruha lenne, mesztelen testeket fedne. Ha a Zéti gólya lenne, gólya lánynak kelepelne. Na most mondjuk katonává, aztán lufivá. Ha a Zéti katona lenne, fegyverrel menetelne. De ha a Zéti lufi lenne, fellegekben fellebegne. Most mondjuk fruzsivá. Ha a Zéti fruzsi lenne, gyerekeknek énekelne. Én a Zéti nagyon szeretem, ha meglátom, meg is ölelem.
Köszönöm szépen. Hát ez jó vicces lenne, ha át tudnám változtatni, nem? Az nagyon-nagyon vicces lenne. Na de képzeljétek, van nekünk még egy jó barátunk, ő a Józsika. Na, ő egy kicsit flugos szegény, de azért nagyon szeretjük, csak hát tudjátok, nincs ki mind a négy kereke, azt hiszem. Mert nagyon furcsa dolgokat mond, meg csinál, meg eszik. Na, el is éneklem, hogy milyen ő. De azt mondtátok, hogy szerettek kiabálni, igaz ez? Igen! Na hát hangosabban, igaz ez? Igen! Nagyon jó, hát akkor most valakit megkérek, hogy fogja meg egy picit a mikrofonomat, megfogod nekem, megtartod, amíg kifújom az orromat? Énekelhetsz is valamit, ha szeretnéd, nem szeretnéd? Ki az, aki szeretne énekelni egyet? Oda viszed neki? Hullahó, hullahó, mesebeli álom, tél a pózzuz marál, fújdogál az ágon. A kis nyolti derek megbújik a földbe, nem baj, ha hullahó, csak vadász ne jöjjön. Parányi ökörszem kuporog az ágon, vidáman csipogja, süt még nap a nyáron. Gyönyörűen énekes, nagyon ügyes vagy. Hát köszönöm szépen, hogy segítettél nekem, amíg kifújtam a nózimat. Szóval, amikor felemelem a kezemet, akkor jó hangosan azt kellene kiabálni, hogy majd szól! Mit jelent ez a szó, ki tudja? Mondja. Van valami étel, akkor azt bemajsoljuk, mert meg lehet tenni. Bizonyám, nagyon okos vagy, ez egy nagyon pontos magyarázat volt. Köszönöm szépen, azért, mert ő a testéd, azért ilyen okos. Á, de akkor már értem, jó van. Na, tehát, figyelj, amikor lendül a kezem, akkor kiabáljuk, hogy majszol! Hangosan, figyelj! De csak akkor, amikor a kezemet látod, figyelj! Majszol! Na még egyszer! Majszol! Utoljára hangosan! Majszol! Nagyon jó lesz. Na hát akkor jöjjön a zene, hallgass oda a Józsikára, és amikor meglendül a kezem, akkor kiáltunk. És lehet táncolni, persze, nyilván. Józsika, Józsika csápol, rászkarikán hegedülget, répa püréd alatt csendül, pancsali dob, hasad ülled. Jaj! Józsika, Józsika boxol, hasba püfölve a holdat, az eherész puha gombóc, fénykeze visszapapozgat. Na figyelj! Józsika, Józsika, majszol! Tök tuti mézzel a hagyma, sajtos ezer fagyin ikra, s kelcsoki öntet a babra, fúj! Józsika, Józsika alszik, tortyogik a kubaszat álma, zöld egerek és lila macskák, hát önbe szöszük el a párna. Na figyelj! Józsika, Józsika, majszol! Tök tuti mézzel a hagyma, sajtos eper vagy ikra, fúj, s kelcsoki öntet a babra. Na még egyszer, figyelj! Józsika, Józsika, majszol! Tök tuti mézzel a hagyma, sajtos eper vagy ikra, s kelcsoki öntet a babra, de Józsika! Na gyerekek, akkor még egyszer azt a pingvin táncot eljárjuk. De csak nekem, vagy most szeretnéd a mikrofonba? Csak nekem. Jó, na hát akkor jöjjön a pingvin tánc, és most mindenki táncoljon, hogy ne fázunk annyira. Jöhet! Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol nagyon hideg van, bálnák, alúzhatnánk,
balagnánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingviné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most ülögél le, totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkodd, a lábad rád. Milyen egyszerű ez a pingvin tánc! A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül baladnánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Gyerünk, jön a tánc, hatásabb! Ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk. De most ülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkodd, a lábad rázd. Ilyen egyszerű ez a pingvin tánc. Tánc, tánc, úgy tűnik kitört a láz, megőrülsz, amikor pingvin látsz. Megleshetem majd én is azt, hogy mennyire hideg ez a déli sark. Nézd, nézd, ahogyan változom át, megcsodálja az egész család. Mert csapkodok, mert táncolok, mert fekete, fehérem pislogna mindent bele. De most ülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkodd, a lábad rázd. Ilyen egyszerű ez a pingvin. Nagyon-nagyon ügyesek voltatok, gyerekek! Köszönöm szépen, hogy eljöttetek ide ma, hogy együtt énekeltetek és táncoltatok velem, nagyon ügyesek voltatok, és mindenkinek kellemes karácsonyt kívánok. Sziasztok! Sziasztok!